Ja. Hát egy méterrel sem jött közelebb kishazámhoz Ausztrália a legutolsó látogatásom óta, baromi messze van. Kiskunhalastól majdnem 15 000 kilométerre vagyok most jelen pillanatban, és több mint 40 órával ezelőtt indultam el otthonról. Most elég komplikált volt az eljutás ide, 3 különböző repülőjárattal tudtam végül Adelaide-be leszállni, ahol a mellettem ülő Lubin Pfeiffer várt engem. Miért jöttem ide? Régóta tervezem, de most már egyértelmű célként tűztem ki, hogy megfogom mind az 5 kontinens legnagyobb édesvízi ragadozóhalait. Melyek ezek? Kezdjük Európával. A legnagyobb édesvízi ragadozóhalunk a szürkeharcsa. Ezekből volt szerencsém már több különböző országban is kapitális példányokat fogni. Azt már tudjuk, hogy ennek a halnak a pontos súlya 73 kg. Nézzük meg, hogy pontosan hány centiméter. Ide húztam a nullához. 242. 242 centiméter? Hát ez a korona. Hát ez abszolút. Ez a túra égköve. Hát milyen széles ez? Ez minimum 30-35 cm szélességű a két pofacsont közötti távolság. Soha életemben nem láttam ekkora halcsát még élőben. Hatalmas fej. Hát mint egy bödön. Mekkora száj. Ebbe, ami bekerül, az többet nem menekül. Szerintem meg se próbáljuk megemelni, tehát az előzőt is 3 alig bírtuk megemelni. Szerintem így is látszódik tökéletesen ennek a fenséges halnak a fantasztikus mérete. Ezt a hatalmas fejet nézzétek! Így látszik, milyen lapos, milyen széles, milyen óriási halról van szó. Most már csak elengedés pillanata van. Most ugorjunk egy nagyot, és utazzunk el Amerikába. De az amerikai kontinenst is válasszuk ketté, észak-amerikai és dél-amerikai kontinensre. Az észak-amerikai régió a legnagyobb ragadozóhala, a nagy fehér tokhal, amelyet Kanadában volt szerencsém már megfogni. Ez ugrik szépen minden. Azt a kutyafáját. Több szép fehértó kifogása után azért rá kellett arra jönnöm, hogy tulajdonképpen eddig, ahogy csináltam, az nem a legtökéletesebb választási technika volt. Na de hát hogyan is jöhettünk volna rá egyből arra, hogyan kell ezeket a hatalmas nagytestalakat fárasztani, amikor alapvetően a felszerelés teljes egészében idegen a mi horgász kultúránkban. Ugye eleve egy multiplikátoros orsótekerek, egy rendkívül erős, hozzáillő bottal horgászom, amit ráadásul bal kézzel kell fognom, és jobb kézzel kell az orsót tekernem. Tehát abszolút semmi nem állt a kezemre, ráadásul nem megfelelő technikával, nem megfelelő módon fárasztottam eddig, és némi túlzással nem én fárasztottam a halat, hanem a hal fárasztott engem. Most már, hogy tudom, hogy hogyan kell a halat fárasztani, kicsit könnyebb a dolog, de mégis rendkívül komoly fizikai munka. Tehát itt az embernek minden erejét össze kell szedni annak érdekében, hogy meg tudja tartani a halat, és tudja megfelelő módon kontrollálni és fárasztani.
Ez 2,27. Ez 7 futos. Ez majdnem 7,5. Nincs két egyforma mintázatú hal, mindegyiknek teljesen más, tökéletesen egyedi a fej mintázata. Nem győzök vele betelni, gyönyörű szép hal. És ez még csak a feje a halnak. A teljes hossza a farokvilláig 227 cm. Olyan 100 kg körüli a teljes testtömege. Gyere, barátom! Dél-Amerika legnagyobbja az arapaima. Nagyon büszke vagyok rá, hogy egy igazán kapitális, valószínűleg világrekord közeli méretű egyeddel tudtam megküzdeni, és végül megfogni. Húz minket a hal. Igen, épp azt nézem, hogy emelnéd, de a hal húz. Jó, de szép. Több mint 30 perc kőkemény fárasztás után tudtuk csak a part közelébe húzni. Tíz megszállad, de bizony még nem volt elfáradva. Sőt, itt újult erővel megállíthatatlanul úszott a partszéli bokrok felé. Alig tudtuk az elakart zsinort kiszabadítani. Isten csoda, hogy a hal nem ment el. Egy ilyen halat csak akkor lehet megfogni és lefotózni, ha ő akarja. Mi ketten ehhez kevesek voltunk. Olyan méretű a halat nem bírjuk megemelni. Egyszerűen, látjátok? Nem tudom átérni. Olyan vastag. Take the planks out. This one. Take it out. Egyszer óriási. Feje a víz alatt. Farka itt. Ezért szerintem 150 kg körül van. Tuti biztos. We can't hide. We cannot hide. Ezt lehet, hogy megemeljen. Egyetlen farokcsapással képes leütni egy embert. Marknak óriási szerencséje volt, hogy azt lábon kihordta. Wow, that's it. That's it. We can't hide more than this. Egyszerűen óriási. Készen vagyok. Yes! Nem bírom. Ez nem fog menni. Csak tartsuk meg így. Oké. Hold the fish. Nagyon szerencsés módon a száj sarkába akadt a horog. Persze én sem úsztam meg. Egyetlen fejcsapással repített arrébb. Csoda, hogy nem tört el egyik bordám sem. Annyira is egy ilyen hal, hogy a fejével csap egyet, hogyha az eltalálna az én fejemet, azonnal meghalnék. Engedjük vissza. Nézd. This paima is more than 300 pounds. 300 plus. Az ugye azt jelenti, hogy több mint 300 font. Tehát ilyen 150 kg körül van, ahogy satszoltuk. Óriási. Itt egyetlen egy halat sem mérnek. Nyilván fogtak már annyit, hogy a hossza, kerülete és az egyik paraméter alapján elég nagy pontossága meg tudják satszolni. Igazából annyiszor mondtam már. Oké, most lehet megkedni. Nem a hal mérete, hanem hozzá kötődő élmény, ami számít. Élet az, hogy élmény volt. Él Dél-Amerikában még két igazán nagyra megnövő harcsafajta is. Azok is a bakancs listámon vannak, de az egy másik történet. A következő kontinens Afrika.
A legnagyobb ragadozó hala a nílusi sügér, amelyet Ugandában a Nílus folyóból tudtam megfogni. Ráadásul a folyamatos próbálkozás és kitartó munka jutalma egy 60 kg feletti óriási nílusi sügér lett. Muszáj utána erednünk, mert zsinór vészesen fogyott, és megakasztása után kétszer ki is ugrott. Úristen, mekkora víziló akkor volt a kiugrás alapján. Úristen, mekkora. Hatalmas. A Nílus királya itt van előttem. Itt van. Megfogtam. Úgy mekkorát harapott a kezemre. Úristen, mekkora vagy. On the back, no, from here. From here? Okay, there you go. Ekkor halat már mérnek és hitelesítenek. Hold it all the way, 150. A teljes hossza 172 cm. A legnagyobb kerülete, az pedig It's 1 meter, 1 meter 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 116. Okay. It's on. Yeah, ready. Up to go. Okay. 62. Az igen. 2.5. Boing. 62,5 kg. 62,5 kilós nílusi sügér. Itt van a Nílus királya. Itt van ez a hatalmas nílusi sügér, amiért Ugandába utaztam. Hát ez egyszer elképesztő. 3 is alig bírjuk megtartani. Hihetetlen boldog vagyok. És büszke, hogy meg tudtam fogni. Majd mesélek arról, hogy milyen volt az előző 2 napom. Ne tudjátok meg. De csak az fog ilyen halat, aki kitartó, aki bízik magában, bízik a csapatában, és ezekben a nagyszerű emberekben. Nézzétek, mekkora szája van. Ebbe egy focilabdát be lehetne tenni. És milyen ilyen érdes fogai vannak. Jól látszódik. Szóval jól haladok, de maradt még 2 földrész, Ázsia és Ausztrália. Ázsiában több hal is verseng a legnagyobb édesvízi ragadozóhal címéért. Kíváncsi vagyok rá, hogy tudjátok, hogy melyek ezek. Ha igen, akkor írjátok le ezek nevét itt a film alá kommentben. A végére maradt Ausztrália, itt azonban nincs kérdés.
A legnagyobbra megnövő édesvízi ragadozóhaluk az egyfajta, ő pedig nem más, mint a mörélykód. Az ő kedvéért utaztam most ide, őt szeretném megfogni. Ahhoz, hogy célt érjek, hogy legyen esélyem ezt a fenséges ragadozót megfogni, a kontinens egyik legjobb mörélykód specialistájához fordultam. De az is érdekes, hogy hogyan sikerül megtalálni a különböző vízterületek legjobb, legeredményesebb horgászait. Nem titok, valamikor ez heteket, hónapokat, sőt akár éveket is igénybe vehet. Most viszont ez nagyon gyorsan haladt. Köszönhető Egedi Róbert barátomnak, aki nagyon régóta már Ausztráliában él, de évekig nálunk főállású munkatársként is dolgozott. Amikor felhívtam Robit, és a segítségét kértem, hogy határozza meg, hogy mely területen lehetne ezt a halat megfogni, ki lenne az, aki tudna ebben nekem segíteni, egyértelműen gondolkodás nélkül Lubin Fejfert ajánlotta. Munkássága, fogásai és filmjei lenyűgözőek. Lubin nagyon kedves és segítőkész volt, nagyon gyorsan haladt a szervezőmunka, és ennek köszönhetem azt, hogy most itt ülök a csónakjában, és közösen vágunk neki a következő pár napnak, annak reményében, hogy elkészülhessen erről az újabb vágyott bakancsistás halról is az a fotó, amelyet ide jöttem. Gabor, you are most welcome here in Australia. We're in the beautiful Murray River in South Australia. We've missed the best part of the fishing day, but I would really love to show you this amazing river. We can get the fishing style sorted, and tomorrow morning we'll be ready for that bite time and hopefully a really big fish. Let's go. Thank you. Let's do it. Let's go fishing. Yeah. Tomorrow morning is a bit normal for me. Yeah. Come in here, put my waders on, and then go fishing. Yeah. Just normal routine. Yeah. It might be a lucky thing.
tegnapi nap kiváló volt arra, hogy átlássam, miről is szól ez a horgászat, hogyan épül fel a horgászat metodikája. Egyébként egy kereső horgászatról van szó, amely során segítségül vesszük a modern technikát, szonárral, aktív targettel nagyon precízen az ígéretes területeket végigpásztázzuk, és ha látunk ott halat, akkor megpróbálunk arra rádobva, a műcsalit a megfelelő pozícióban felkínálva a halat megfogni. Nagy titkot nem árulok el, természetesen az elsőre ez nem ment túl jól, illetve hát egyet egy kapásig sem jutottam el, de pont jó volt arra, hogy megismerjem a folyónak azt a szakaszát, belecsöppenjünk és kicsit akklimatizálódjunk ebbe a közegbe, és nagy izgalommal várom, hogy mit tartogat a mai reggel. Kialudtam magamat, és alig várom, hogy végre elkezdődhessen a horgászat. A szonár kijelzőjén tökéletesen látszódik a víz alatti világ, 5, maximum 6 méter a vízmélység, és a medenek azon részén csorgunk szépen lassan, ahol dárdafák állnak a vízből. Ezek vagy bedőlt fák, vagy valamikor itt is erdő lehetett, és a folyó szépen maga alá mosta. De megörültem neki. Na, épp erről beszéltem. Leakadt szépen egy víz alatti fába. Szóval ezek mellett bújnak meg a halak. Egyértelműen látszódnak, ott vannak. És baromi bosszantó, hogy hajszál pontosan látom a képernyőn, elhúzom mellette a műcsalit, felé fordul, majd ott hagyja. Inkább ne látnám. Érdekesek a horgászat szabályai itt Dél-Ausztráliában. Nem kell engedély. Teljesen mindegy, hogy édesvízen vagy a tengeren kívánunk horgászni, ez állampolgári jogon bárkinek jár. Viszont az emberi élet az a legeslegfontosabb. Szigorúan tilos csónakban mentőmellény nélkül tartózkodni. Látszódik, hogy itt van rajta a mentőmellény. Ha esetleg ezt nem használja a horgász, nem csak hogy az életét kockáztatja, hanem egy jelentős büntetést is, hogyha a rendőrök ellenőrzik. Nagyon érdekes és attraktív ez a gumicsali, amellyel most horgászom. A testéből 2 tűhegyes horog ágaskodik ki, a jigfej súlya kb. 15 g lehet, és mint látható, van egy kis galléja is, ebből ilyen gumidarabkák ágaskodnak ki, vagy veszik körbe, amelyek még figyelemfelkeltőbbé teszik. De az igazi különlegessége az a jigfej felett található rész, ahol 2 aranyszínű kanál mozog és csillog-villog a víz alatt.
Kérdeztem Lubint, hogy miért ezzel a műcsorival próbálkozom, miért ezt tett a kezembe. A válasza egyértelmű volt, ezzel fogta a legtöbb mörékodot. Nincs más teendő, mint nagyon szépen lassan, a kívánt pozícióban, a megfelelő vízmélységben vezetni, és bízni abban, hogy előbb-utóbb, bam, megérkezik a rávágás, megérkezik az a hal, amelyre olyan nagyon várok. A Murray folyó, amelyen horgászok, Ausztrália legnagyobb folyója, hossza 2508 km. A dolog érdekessége, hogy amikor először Ausztráliába utaztam, 2020-ban, akkor is pont a Murray folyón kezdtem meg a horgászatot. De akkor egy teljesen másik szakaszán, teljesen másik részén horgáztam, és akkor is egy meghatározott céllal érkeztem. Szerettem volna az 5. kontinensen is végre megfogni Magyarország és Európa első számú halát, a pontyot. Saját felszereléssel, fédeltechnikával, saját csalival és etetőanyaggal szerettem volna mindezt abszolválni, és sikerült. Több helyen, ahol már eddig horgáztunk, nagyon látványos volt a mögöttem látható, rendkívül erőteljes romboló munkája a folyónak. Szinte levágta és durván felemésztette a mögöttem látható homoksziklákat, utat törve magának, hogy végül eljusson az óceánig. Good job, Gabor. Beautiful. Oh, big golden perch. Beautiful, beautiful fish. Beautiful. Itt az első halam. Golden perch. Golden perch, azaz aranysügér. Ó, de szép vagy. Hát valahol el kell kezdeni a halfogást. Ez nem az a hal, amiért jöttem, de annyira kínálta magát itt ez a bedőlt fa, és mondta Lubin, hogy próbáljuk meg. Rakjunk fel egy kisebb műcsalit, és vertikálisan leföl mozgatva, hát ha elkapja a másik ismert és népszerű ragadozó haluk, a golden perch, azaz aranysügér. És itt van a kezemben ez a szépség. Thank you, Ruby. Beautiful. Well done, Gabor. Thank you very much. First fish. We move up to bigger ones from here. Yeah. I hope. Yeah. Goldens are nice though. I really like goldens. Yeah. Milyen érdekes a dolog. Ez már a harmadik olyan hal, amit világviszonylatban sikerült megfognom, amely nevében benne van a golden, azaz arany szó.
Az első ilyen hal, amit sikerült megfognom Indiában, az a Golden Messire nevű gyönyörű szép aranymárna. A következő az nem túl régen Argentínában a Golden Dorado, a névadó halunk, és most itt Ausztráliában sikerült megfogni azt a Golden Perch, azaz aranysügér nevű halat. Még nagyobb, mint az enyém. Kölcsönkenyér, illetve kölcsönhal, pontosabban a kiemelt, kifogott hal visszajár. Most én segítettem neked, Rubin, a hal kivételében. Thank you, thank you. Congratulations to you. Ez még szebb, még nagyobb, mint az enyém. Nagyobb. Gyönyörű, szép hal. Nézzétek, milyen érdekes uszonya van neki. Itt a has alatti uszony végén 2 kiálló szál van. Nagyon különleges és érdekes hal. Ezekkel a nagy tüskés hátuszonyokkal olyan, mint egy nagy sügér és süllő keveréke. Here, again. Nice size. Oh. Na. Tessék. Ha mondom, itt van egy gyönyörű újabb aranysügér. Tessék. Szájában egy pontnak a sügércsali. Ez ám a meglepetés. Hát most végképp nem pontjért jöttem, de lám, most itt megtalált egy, ha nem is egy óriás, de kellemes meglepetést okozott. Follow, he's after it, he's gonna eat it. Got him. Yes. Yes. Good job, Garbo. Good job. Itt van.
Itt van a hal. Mennyit dobtunk már? Azt a mindenit. És ott a szájában a műcsali. Ott a szájában. Megmondta Lubin, csak bízni kell benne. És dobni, és dobni, és dobni, és itt van, késő délután. Magic, very big, so big. Oh, Lubin. I told you. Yeah, you told me. Csú, mekkora szája van. Ebbe aztán belefér. Hál' Istennek jól akadt a horog. Mind a kettő tökéletesen megtartotta. Beautiful. Oh my god. Nagyon nagy munka egy ilyen hal megfogása. Tehát nem akarom túlspilázni, de higgyetek el, ha ma nem dobtam 500-at, akkor egyet sem. És ha nem láttunk minimum 100 darab halat, akkor egyet sem. És hogy már többször mondtam, hogy elúszott mellette, megnézte és tovább ment. És ez volt az egyetlen, amely utána fordult, és úgy leverte, úgy kivette a botot a kezemből. Hú, nagyon nagy élmény, hihetetlen nagy élmény, elmondani sem tudom. De szerintem látjátok rajtam, és nem is kell tovább ragoznom. Fish of a lifetime, Gabor. Amazing. Hát itt van teljes terjedelmében ez a csodaszép őshonos hal, a Murray cod. Nagyon kell vele vigyázni, minden Murray cod, minden őshonos ilyen hal védelmet élvez. Természetesen mérettől függetlenül kötelező a kíméletes, gyors bánásmód után, horogszorítás és fotózás után visszaengedni. Meg is érdemli ez a szép hal. On the way, fish. Please. On the way. Okay. Thank you. Na barátom. Akkor eljött a búcsú pillanata. Yes, Gabor! Thank you. Oh, amazing, amazing. Ooh. I'm very happy for you, very happy. Thank you for your help. Thank you My for pleasure. the perfect Yeah, help. my pleasure. It's very amazing fish, Gabor. In Australia, meter fish is trophy. So anything over a meter is a trophy fish. But that fish, meter 20 plus, meter fish here, 120 here. Amazing fish to catch, just outstanding. Yeah, well done. So good. Nagyon köszönöm, Lubin. Te tartottad bennem a lelket, hiszen te mondtad még, hogy dobjál, bízzál benne, hogy jönni fog a hal, jönni fog, és tényleg megjött. Yes. Hihetetlen érzés. Hát 120 cm, igen, az minimum megvolt, és a súlyát tekintve, bár hát nyilván nem mértük, hogy mielőbb vissza tudjuk engedni, szerintem olyan 35-40 kg volt, amely, mint mondtad, itt is nagynak számít. Jó, ez pusztán szerencse, hogy elsőre egy ilyen vad, érintetlen vízből ilyen kapitális példányt sikerült kifogni, de hát csak annak van szerencséje, aki próbálja, aki csinálja, és bízik benne. So good. Thank you very much. Very happy. So big. Yeah. So We are big. together, very good team, Yes. and very lucky together.
Ez lefagyott. Jó napot, Ausztrália! Az arcunkra fagyott a mosoly, mire az első horgászhelyre megérkeztünk. Itt a kezemet dörzsölgetem, mert az is fázik. Hát nem gondoltam volna, hogy Ausztráliában fagyoskodni fogok. De hát ha belegondolunk logikusan, mi most ugye a föld másik felén vagyunk, Ausztrália déli részén, ahol szintén 4 évszak van. Itt május vége van, amely az ősz vége, és júliustól pedig kezdődik a tél. Míg Magyarországon pedig ugye kezdődik a nyár. És bármennyire is meleg ez a terület a nyári időszakban, hiszen nem ritka a 40-45 Celsius fok sem, azért ebben a késő őszi időszakban lehűl a levegő. Reggelente ilyen 3, maximum 5 Celsius fok van. Napközben kialakul a levegő hőmérséklete, 15-20 Celsius fok, és szikrázó napsütés már kellemes hőérzetet biztosít, de azért az ősz, az itt is ősz. És hogy megdöbbentő, hogy a fa levele is, illetve a természet is őszi színeket vesz fel. Amikor megérkeztünk Lubinhoz, az udvarában láttam, hogy a gyümölcsfák levele elsárgulva szépen hullik le. Hasonlóképpen, mint otthon. Persze joggal merül fel a kérdés, hogy miért ebben a úgynevezett hideg időszakban jöttem most horgászni, miért pont most szeretném ezt a szép, oly nagyon vágyott halat megfogni. Megkérdezem Lubintól. Lubin, why we are here now? Why this season is the best? Gabor, this season is the best autumn for Murray cod because our rivers are low and stable, so we have nice clear water, and also prior to winter when the fish are feeding up before springtime for spawning, they're very angry and willing to eat the lures, so autumn is the best time definitely for Murray cod fishing. Ausztráliában is pont úgy működik, mint odahaza. Az ősz, a késő ősz a nagyhalak szempontjából a legjobb időszak. Találtunk egy nagyon autentikus helyszínt itt a folyóparton, az egyik sekély részen. Egy hatalmas nagy bedőlt fa ágaira ültem le, és azért, hogy meséljek erről a fantasztikus halról, a mörékodról. És ez a fa, amit itt most látunk, ilyennel van a meder tulajdonképpen mindenhol a mélyebb részeken borítva. Csak azokat ugye szabad szemmel nem látjuk, viszont a szonár segítségével jól láthatóak ezek a hatalmas bedőlt faágak, gajak, csonkok,
amiket persze idővel ledarál a folyó sodrása, de még mindig marad annyi búvóhelye a halnak, hogy ezek közé bebújva jól érzi magát, és innen kell kivadászni, kiszedni ezt a fantasztikus jószágot. A Murray Cod Ausztrália édesvizeinek a csúcsragadozója, a legnagyobbra megnövő ragadozóhal fajtája. A Murray folyóban és annak vízrendszerében, illetve a környező víztározókban él, de oda általában betelepítették, és azért fogható ott is. Ha a nevét lefordítjuk, akkor Murray tőkehalat jelent, de valójában tőkehalfélékhez, amelyek ugye elsősorban az északi tengerekben őshonosak és foghatók, semmi köze. Tehát ha hasonlítani akarjuk valamelyik halfajtához, akkor leginkább a nagy sügérfélékhez hasonlít. Az általam kifogott halak közül talán az Ugandában, tehát az afrikai kontinensen megfogott nílusi sügérhez tudnám a legjobban hasonlítani. A testéhez képest hatalmas a feje és a szája. Ami ebbe belefér, onnan nem menekül. A szájperemén kicsi, éles, hegyes fogak vannak, amelyek a vastag kesztyűt is átlyukasztják. Csomó helyen megsértette a tegnapi halam is a kezem, de ettől jobb baj ne legyen. Úszonyai nagyok, erőteljesek, a hátúszonya tüskés. A Murray Cod egészen nagy testméreteket is elérhet, akár a 100 kg-ot is meghaladhatja a testsúlya, és a hossza pedig 1,8 méter is lehet akár. A világrekordnak számító hal testsúlya 113,5 kg, és 1902-ben fogták. Hogy éle ilyen méretű hal még ebben a vízrendszerben, ezt nehéz lenne megtippelni, de amit biztosan tudunk, hiszen tegnap Lubin egyértelműen elmondta, hogy az 1 méter feletti hal az már nagynak számít, az én 120 cm-es halam, amit tegnap fogtam, az pedig már kapitális méret. Persze, milyen a horgász, szeretne mindig nagyobbat fogni, törekszem majd erre én is, de hát a realitás azért az, hogy ha naponta van akár egy kapás, az már jónak számít. Amit még mindenképpen érdemes elmondani erről a halról, hogy az emberi beavatkozás a Murray folyón az természetesen drasztikusan megtizedelte ennek a halnak az állományát is. A folyószabályozás, a gátak és a halászat az nem tett jót neki, de a kormány ezt még időben felismerte, és a 2000-es évek elején teljes halászati tilalmat rendelt el, illetve a Murray Cod teljes védelmet kapott, mint ahogy korábban már mondtam, semmilyen mérete a vízrendszerből nem vihető el. Ennek köszönhetően stabilizálódott és folyamatosan növekedett a halfauna. Mint ahogy tegnap is ugye láttuk, azért vannak olyan részek, ahol kifejezetten sok, hogyha a szonár igazat mond, látható ezekből a halakból, de ugye nagyon-nagyon nehéz horogra csalni. Persze joggal merül fel a kérdés, hogy miért nem próbálkozunk másfajta csalikkal is, miért nem váltogatjuk a műcsalikat, vagy miért nem horgászok akár élő hallal. Az élő csalihalas horgászat tiltott, tehát semmilyen formában nem engedélyezett, illetve ugye én 3 vagy 5 sikertelen műcsalis dobás után biztos, hogy már másikat akasztanék a kapocsba. Na most erre lehetőségem sincs, mert ez fixre van kötve, ez a műcsali, amit használok, és ugye tegnap is elmondtam, és Lubin is többször elmondta, hogy ezt már ő is annyiszor megélte, variálta, próbálgatta, cserégette a műcsalikat, és mindig ezzel fogott. Tehát tök fölösleges ezt váltogatni, bízni kell benne, dobni kell, és előbb vagy utóbb meg fog érkezni az a hal, amiért jöttem ide Ausztráliába. Egy érdekes gondolattal zárnám ezt a rövid halbemutatót. Szinte a fülemben cseng, ahogy többen mondják, hogy ja, persze könnyű neked, újfent ugye, mint mindig, mert hát a legjobb túravezetővel és profi technikával próbálod meg a halakat megfogni ezen a vízrendszeren is. És ahogy Lubin is többször elmondta, vannak olyan napok, amikor a legnagyobb szakértelme mellett több száz vagy akár több ezer napot horgászott, évek óta használja a szonárt, egyetlen egy kapásig sem tud eljutni. Tehát így is, ugye tegnap nap folyamán egyetlen egy halat sikerült megakasztani, szerencsé az ki is jött. Most gondoljatok bele, ha elnéztek ezen a vízparton, pont ugyanennyi száraz fa és vízbe dőlt ág, gaj, stb. Található, a vízben is, mint amennyi a parton van. Hol próbálkozzunk? A tegnapi nap folyamán több mint 50 km-es szakaszt jártunk be, azért, hogy végül eljussunk addig az egy kapásig. A modern technika nélkül ez szinte lehetetlen lenne. Hol dobjam be, melyik fagajba, vagy melyik elsüllyedt fába próbálkozzak? Ez csupán, ez a modern technika csak abban segít, hogy azt a fát dobjam, amelyben talán esélye mutatkozik arra, hogy végül kapásra tudjam bírni a halat. De hát ez sem szentírás, ez sem 100%. És ami a legfontosabb, ez nem fogja meg helyettem a halat. Tehát az aktív közreműködésére, a tökéletes csalivezetésre, a horgász kitartására mindenképpen szükség van.
Én végig azt hittem, hogy ez a műcsali, ez a spinnerbait, ez mennyire nagy, és nézzétek, ez a, hát nyilván a műcsalihoz képest kisméretű aranysügér, golden perch, ez úgy benyelte, hogy alig lehet kivenni a szájából. Nincs véletlen, hogy csak úgy rávágott, ez meg akarta enni ezt a nagyméretű gumihalat. Jobban megnézve egyébként, főleg a hasi részen látszik, hogy amikor a nap megsüti, aranyszínekben pompázik. Tehát valamennyire igaz a aranysügér megnevezés rá. Azt mondja Lubin, hogy amikor sötétebb színezetet vesz fel, akkor lesz igazán látványos ez a nevére jellemző aranyos csillogás. Úgy tűnik, hogy a mai nap a golden perchökről, az aranysügerekről szól, viszont ez az eddigi 2 nap alatt kifogott legnagyobb példány. Szerintem a súlya meghaladja a 2 kilót. Lubin mondta, hogy ez a maximális méret, amit valószínűleg horogra lehet keríteni ebből a fajta halból. Nem bízta véletlenre, a hatalmas műcsalit torokra vette. Big fish. Look at the, break the lure. Look, squish the, Yeah, and take your blade away. Only one blade left. az előbb volt egy brutális kapásom, egyértelműen rákoppintott, és nézzétek, mi történt. A 2 szétálló drót végeken csüngő kanalakból az egyiket egyszerűen letépte. De ezt sem tudom, hogy bírta összeakasztani. Olyan erejű volt a kapás, hogy a 2 kis karikát valahogy összeforgatta, és az egyik kanalat letépte.
Azt mondja Lubin, hogy ez nagyon nagy hal volt. Fogja is a fejét. Hát még ilyen a franc essen bele. Nem elég, ugyan kevés kapás van, még ez is oda lett. Ugye ennek a műcsőnek a tisztességes neve spinnerbait. A spinner az ilyen villogó kanalakat jelent. Ennek is van 1000 fajtája. Hát most vissza kell egyet helyezni, hogy teljes értékű és működőképes legyen a csali. It's hard because make good plan, fish well, keep going, get the chance. It just didn't go the way we wanted. Like they eat it so hard and so quick, and gone. Yeah, sometimes douche, hook, get him. Yeah, it's good, but sometimes douche, lure come out, no good. His mouth would have been right over. Yeah. It's too big there, man. Oh yeah. So, and like the other day, the mouth like this, he eat it, but it just comes straight back out again. Yeah, just goes in and then. Hát nem vagyok túl boldog. A mai nap folyamán ez volt a második kapás, sok száltobás után, és ez is oda lett. Persze választhattam volna könnyebb utat, és horgászhatnék olyan vízterületen is, ahol sokkal könnyebben, sokkal több mörékolot meg lehet fogni, hiszen mondtam már, hogy betelepítették ezt a csodás halat különböző víztározókba és kisebb tavakba is. De ez fel sem merült bennem, mert én ős hazájában, a Murray folyóban szeretném ezt a halat megfogni, és már fogtam egyet, de persze az ember mindig szeretne egy nagyobbat, egy másikat fogni. Bízom benne, hogy megadatik még, lesz kapásom, és meg tudom fogni. De ha ez mégsem sikerül, akkor sajnos ez már a második olyan nap lesz, amikor nem tudok mörékolót fogni, de hát ez benne van ebben a horgászatban, ez egy kőkemény vadvízi peca.
Ausztrál horgásztúrám lassan véget ér. Még próbálkozunk, de most már a kikötő felé haladunk, hiszen lassan bestétedik, és hát ez a túra is tulajdonképpen véget ért. Vegyes érzelmek kavarodnak bennem, mert jól indult a túra. Az első teljes értékű horgásznap végén megfoghattam, amiért jöttem, megfoghattam a Murray folyó királyát, a Murray-kodot. Persze az ember hajlamos azt hinni, hogy ez minden nap így fog menni, és ettől lehet még nagyobbat, meg sokkal többet fogni. De a realitás az az, hogy azaz egyetlen egy darabot tudtam a 6 teljes horgásznap alatt megfogni. És azért, hogy ez az egy is végül horogra akadjon, összességében több mint 130 kilométeres folyószakaszt jártunk be. Biztos, hogy nem mondok semmi túlzót azzal, ha azt állítom, hogy több száz ideálisnak tűnő pozícióban álltunk meg, több ezer dobás történt, és talán még 2 vagy 3 olyan kapáson volt, amikor egyértelmű volt a kontakt, amikor a műcsali valamelyik részét a hal megfogta, akár a farkát, vagy mint ahogy láthattátok a kanalát, amikor letépte az egyik villogó kanalat róla a hal. Szóval nyilván, ha ideális pozícióban ragadja meg a műcsalit, akkor megfogtam volna, és akkor nem egy, hanem mondjuk 2 vagy akár 3 Murray-koddal zárhattam volna a túrát. De egyáltalán nem vagyok elégedetlen, hiszen ugye ez az 5. kontinens, amelynek a csúcsragadozóját, a legnagyobb édesvízi ragadozóját megfoghattam. Egy aktuális és nagyon időszerű témával szeretném ezt a filmet lezárni. Tudjuk jól, hogy a víz az élet forrása, de nem csak az életben maradáshoz, hanem a horgászathoz is nélkülözhetetlen. Ausztrália a világ 6. legnagyobb országa, amely egyben egy önálló kontinens is. Óriási területe ellenére mindössze 26 millió lakosa van csak. Népességének 98%-a a partvidéken vagy a nagy folyók közelében lakik. Ausztrália legnagyobb része kopár, élhetetlen terület. Azonban egyre nagyobb területét teszik virágzó oázissá, hiszen a folyókból csővezetékek segítségével akár 150 kilométerre is elvezetik annak vizét. Nálunk Magyarországon sokkal jobb a helyzet, hiszen van 2 hatalmas folyónk, és a kisebbeket még akkor nem is említettem. És mindezek ellenére évi több milliárd köbméter vizet engedünk el. Tehát vízünk van, de még sincs. És ami teljesen felháborít, hogy mondjuk a saját városom határában található Kiskorosi sóstó is a kiszáradás határán van. Hány tónak kell még kiszáradni, minek kell még bekövetkezni ahhoz, hogy mi is megbecsüljük, megtartsuk és értékeljük a vizet? És a jó példáért nem kell Ausztráliáig elutazni, elég csak Európában a mediterrán országok vízgazdálkodását tanulmányozni. Ide lenne ebből nekünk is már végre tanulni.